Mivel mostanában elég sokat foglalkozok a zenékkel, a zenekészítéssel és a klipgyártással, szeretnék a Suno-ról, mint zenegyártó gépezetről egy videót készíteni. No, nem arról, hogy hogyan kell zenét készíteni a Suno-val, mert abból tömkelegével van videó fenn, bárki megtalálhatja ezeket, hogy ezt hogy kell készíteni, hanem a nüanszokról, ilyen apróságokról lenne szó. Mert ugyan sokan azt hiszük, hogy generálhatunk egy verset a szólóval, bedobjuk a létrehozóba, megcsinálja nekünk a zenét, és boldogak vagyunk, és van is egy zenénk. Igen, lehet ilyet is, de az valami, hát nem gyalázatos, de tehát nem olyan lesz, mint ami az igényeinknek megfelelő. Mivel én régóta foglalkozom már versírásokkal, tehát mondhatni gyerekkoromtól kezdve is vannak verseim, nekem ez viszont zenei hallásom az meg egyáltalán nincs, hangszeren se tudok játszani ezáltal. Nekem nagyon jól jött ez a szúnó dolog, hogy ezeket a verseket meg tudom zenésíteni. És ami itt látható, ez ugyan angol nyelven, de ez egy nagyon régi versem. Ez a Szivárvány éjjelén. És az apróságokat szeretném bemutatni, amivel lehet jobbá tenni, vagy az ízléseinknek megfelelővé tenni azt a zenét, amit a Suno legyárt. Mert ugyanis lehetőségünk van rá, hogy belenyúljunk és változtassunk dolgokat, és megkérjük a Sunót arra, hogy a mi igényeinknek megfelelően készítse el ezt a zenét. Ez bizonyos mértékben lehetséges, bizonyos mértékben nem. Van olyan, amikor nagyon szeretnénk valamit, hogy nekünk megcsinálja, és az Atya Úristenért nem hajlandó, olyankor nagyon sokat kell küzdeni. Ilyen volt például, amikor a Végzet című száma, angol verziója a Fate-nek szerettem volna, hogyha a gonosz egy erőteljes férfi hangon szólal meg, és az Atya Úristenért nem volt hajlandó, mindig egy lány női hangon énekelt. És már feladni készültem a küzdelmet vele kapcsolatban, amikor egyszer csak megtette azt, amit szerettem volna, és tényleg egy rekettes, erős férfi hangon énekelt a gonosz. Úgyhogy kitartás és küzdelem kell hozzá, meg finomítás, alakítgatás, mert ugyanis minden egyes alkalommal ő legyárt nekünk 2 darab dalt, hogy döntsük el, hogy tetszik-e vagy sem. Ha nem tetszik, akkor elkezdhetünk módosítani. Például itt látható, hogy be van írva nekem ennél a Szivárvány éjjelén, hogy egy élő koncertet imitáljon, mint hogy egy koncert lenne, közönséghangokkal és ilyesmikkel. Akkor a hangszerelés, hogy milyen legyen a hangszerelése neki az elején, hogy legyen egy lágy, nagyon lágy gitár, és hogy ballada legyen, mert ez egy ballada. Kapcsa zárójelbe rakjuk azt, amikor egy konkrét utasítást adunk a szúnónak. És sima zárójelbe azt, amikor ilyen mellékközöngéje van annak a dolognak. Egy ilyen mellékutasítás. És figyelni kell nagyon rá, hogy mikor mit csinálunk, mert ha hibázunk, az benne lesz. Amikor beleírok valamit, hogy szeretném, hogy végrehajtsa, az nem mindig hajtja végre, de ha hibázunk, azba biztos lehet, hogy azt megcsinálja. Azt azonnal. Van erre egy külön figyelőrendszere szerintem, hogyha hibát raksz, akkor azt ő azonnal végrehajtja. Valamikor erre már csak sokkal később jövök rá, sokkal később veszem ezt észre. Ugye itt végig írtam neki, hogy férfi hang legyen, van itt egy híd, egy átmenet, amikor a meghatározott zenei vonalat megtöri, és csinál belőle egy átmenetet. Ezt én úgy állítottam be, hogy ezt a refrén előtt csinálja. A refrénnél beállítottam neki azt, hogy duettba, tehát a női és férfi hang egymás után énekeljen. Mondjuk énekel egy férfi egy sort, a nő egy sort, a férfi egy sort, és a nő egy sort. És beraktam egy lágy, fülbemászó gitárszóló hangot, ezt ilyen főutasításnak,
Itt raktam neki női hangot, itt megint egy hidat, a kórus előtt, majd a végén egy magas női hangú befejezést állítottam be neki, és ezt végre is hajtotta elég jól. És ez a szám, ez egész jól sikerült. Hallgassunk bele mondjuk. Ugye kezdi a zenei bevezető. In the rainbow of the night, Közönség rásegít egy kicsit, hogy I dreamed of you so bright. In the mirror of the crystal, together we watched, just you and I. How the light breaks in the lake's reflection. ezt a számot elég jól megcsináltam, legyen, hogy jó legyen. Akkor folytassuk most azzal, amikor mondtam, hogy a hibát azt ő mindig végrehajtja. Egy egyszerű hiba olyan apróság, hogy nem is gondolnánk bele, szinte észrevehetetlen, mégis így sikerült. Ugye itt szintén egy élő koncert utánzat van, és itt raktam az elején egy kimondott szót, hogy beszédben mondja el az elejét. Mint amikor bevezetünk egy számot egy koncerten. És ugye az, amikor versszakunk van, azt egy ilyen kapcsolzárójelben egy vers felirattal jelezzük, és azt én itt bizony elfelejtettem. Úgyhogy nekem ez szépen elmondta az elejét, és elmondta ezt a versszakot is. Mivel összességében a zene jól sikerült, ezért én ezen nem módosítottam, így hagytam. De ez egy ilyen egyszerű hiba, hogy ének helyett ezt ő ugyanúgy kimondott szóként értelmezte, és meg is csinálta. Ha hibázol, azt azonnal végrehajtja. Itt is vannak ilyenek, ugye híd benne. Itt úgy csináltam magát a verset, úgy alakítottam ki, hogy 4 soros vers. Utána, amikor majd már kezdődik az egésznek a lényeg, ott 3 sorosokkal játszottam, és 6 soros kórussal, vagyis refrénnel. Egészen addig, amíg a végén az outróhoz nem közeledünk, a végkifejlethez. Ott újra váltottam 4 sorosra, megdupláztam a kórust, és egy erőteljes befejezéssel raktam a végét, és egy kimondott szóval ugyanúgy a végére, amikor elköszönünk a csapattól. Ezt nagyon jól végrehajtotta nekem, ez az egészet megcsinálta tökéletesen. Lehetőség van olyanra is, hogy szerkesszünk valamit. Hogyha valamit nem jól csináltunk meg, akkor tudjuk szerkeszteni. Itt nekem sikerült a versbe belerakni egy szóismétlést, és ezt csak később vettem észre, amikor elkészítettem egy olyan számot, ami jól sikerült és tetszett, meg ilyesmi, és ahogy visszahallgatgattam, akkor jöttem rá, hogy beleraktam egy szóismétlést, és az nem tetszett nekem. Az pedig itt úgy van, itt, hogy amikor az van, hogy egy mellénnyel a vízbe ugorjon, megrémülve úszni kezd, hogy meg ne fulladjon. Itt a megrémülve helyett nekem eredetiben az volt, hogy kétségbe esve úszni kezdett. És utána itt jött a másik versakban, hogy csak úszott kétségbe esve. Na ezt módosítottam én arra, hogy megrémülve legyen. És ezt menet közben van rá lehetőségünk úgy, hogyha ide megyünk,
Persze ez csak a fizetős verziónál, és a szerkesztésnél az editorral ki tudunk választani egy szövegrészt, át tudjuk írni, és tudjuk módosítani, hogy jó legyen. Most egy tengeri utazásról! hogy meg ne fulladjon. Ideje maradt neki, hogy egy mellénnyel a vízbe ugorjon. Megrémülve úszni kezdett, hogy meg ne fulladjon. Csak úszott kétségbe esve. Most egy tengeri utazásról! Csönd. Visszamegyek ide. És megnézzük az eredetit. Látni, hogy itt így van, hogy kétségbeesve úszni kezdett, és csak úszott kétségbeesve. Most ebbe is akkor belehallgatok. Most egy tengeri utazás! Az éjszakai Beleremeg. a szerkezet ketté szakad egyből. Ideje maradt neki, hogy egy mellénnyel a vízbe ugorjon. Kétségbe esve úszni kezdett, hogy meg ne fulladjon. Csak úszott kétségbe esve. Ki tudja. Nem tetszett ez a két Most egy tengeri egymás után. Úgyhogy ezért módosítottam rajta. De itt is, ha megnézzük a lényegét, itt van egy élő koncert, egy kimondott szó itt az elején, az, hogy zongorával kezdje a zenét, itt nem raktam bele olyan nagyon dolgokat, itt van egy ilyen zenei rész, egy gitárszólóval, például azért csináltam így, hogy a vers részek, a kórusok közötti átmenet az idő múlását átmenetek között az idő múlását jelzi a gitárszóló mindkét esetben. Hogy eltelt egy X idő a szigeten. És ezt is nagyon jól végrehajtotta, és egy jó kis levezető zenével itt megcsinálta nekem ezt. Na most itt a végzetnél, amikor ezt készítettem, itt volt az, hogy nagyon sokat kínlódtam vele, mindenféle izét. Itt mondjuk csak 2 látszik, mintha csak a második verzió lenne, de nem, mert először csak sima fét, zárójel nélkül volt, utána zárójel 1, aztán kérdőjelesen, tehát sok verziót csináltam belőle, és itt volt az, hogy ennél a résznél, mert ugye itt be vannak írva, hogy mit hogyan szeretnék. Egy lágy bevezetőt akarok, egy zenei rész, egy lassú zongorával, szomorú csellóval, élő koncert, és lágy bevezetéssel indítottam az egészet, és itt szépen fölépítem hogy lassan elkezdje fölépíteni nekem az egész zenét, intenzíven, tehát gyorsabbra, és hogy duettban nő és férfi együtt legyen, mert ez valahogy ezt így gondoltam, hogy ez így jó lesz. És jó is lett egyébként. És itt van az a rész, egyik versnél, amikor azt szerettem volna, hogy egy agresszív férfi hangon szólaljon meg. És akkor megmutatom az elejét, a lágyat, hogy indul. Ugye itt a lassú pianóval. Duties claim a sea of charges for which you must pay. The accused should only kneel and pray. Thus speaks evil, cold and grim. Guilt is the charge we bring for him. He sinned, so let his death be foul. Usher shoots when you hear him howl. Not so evil, goodness cries. Virtue within his spirit lies. If here deeds are a countless way, We cannot sentence him here today. I join the one who
Szóval ilyet is lehet benne csinálni, hogyha én egy erős hangot akarok. Tehát tudom hangokat módosítani benne. Tehát sok mindent lehet csinálni, mert azt mondják, hogy a szúnó csak megcsinálja neked a zenét, és akkor az nem a te részed. De neked is lehet nagyon sok részed benne. Tudod alakítani a szúnónak a dolgait úgy, hogy az a te ízlésednek, a te megfelelőségednek legyen, hogy mi hogy történjen. És nagyon sokat lehet alakítani benne, nagyon sokat lehet változtatni. Csak ha begyakorolja az ember, hogy hogyan tudod ezeket a parancsorokat beírni, és tényleg határtalan, még úgy is, hogy nincs zenei hallásod, akkor is rendezni tudod magát legalább ezt a számot. Ezt a dalt, amit te csinálsz, meg tudod rendezni, mint egy rendező. Ugye itt lehet látni, hogy milyen utasításokat kapott. Itt egy zenei törés benne, egy epikus gitárszóló, rengeteg minden van, amit meg tudunk csinálni. Nézzük meg mondjuk, hogy épülnek ezek fel. Itt a végzet, ugye. Megcsinálom itt magát a dalt, és akkor így kezdem ezeket átalakítani. Megírni a hozzászóló dolgokat, amit az előbb látható volt. Vagy a önemésztésnél. Itt például már arra mentem rá, arra utaztam rá, mert nekem az Iron Maidennél annak idején nagyon tetszett az, hogy a két hangszóróból a két gitár külön, de ugyanazzal a dallammal szólalt meg. És ezt próbáltam én is létrehozni, ez elvileg a Suno nem képes rá, de egész jól sikerült benne, hogy megközelíteni ezt a lehetőséget. Ugye ezt ezzel a parancsal vezetem be, és majd, amikor odaérek a gitár szólóhoz érek, akkor mondom meg neki azt, hogy harmonizált, két gitár harmonizált szólóba szólaljon meg egy Iron Maiden stílusban. És itt ezen a részen például beleraktam egy olyat a gitár szóló előtt, hogy legyen egy kimondott szó, és amikor az énekes oda kiáltja a gitárosnak, hogy most te jössz a szólóval. És ezt is tökéletesen megcsinálta, és utána egy nagyszerű gitárszóló következett. És itt van a zenei stílus, amit én hozzáadtam. Hogy egy élő koncert, egy szimfonikus metal legyen, egy erőteljes férfiének, egy női háttérének legyen, egy gyors dob, egy szinkronizált elektromos duálgitár, melodikus gitárszóló legyen, metal hangzása legyen, itt is a két gitár harmonizálása, és a sztereóba szóljon a két gitár. És így egész jól meg is csinálta nekem ezt. Egész jól összerakta ezt a számot is. Majd a végén teszek linkeket, hogy hol lehet ezeket a számokat egészben meghallgatni, akár a YouTube Musicon, akár a Spotify-on, mert hogy ezeket fel is lehet, mi vagy ez pro verzióban van, és ezek a számok ezért teljes mértékben, teljes jogkörükben a miénké. Tehát a előfizetéssel megvásároltuk a jogot ehhez a zenéhez, amit elkészítettünk. És ez bármikor terjeszthető is. Én a DistroKid-nek a pártfoglalásában terjesztettem ezeket, és ki van adva, létrehoztam egy virtuális zenekart, a The Shadows of the Road az együttesnek a neve, megvannak a tagjai, mindegyiknek, tehát melyik hangszeren kijátszik. Erről ugye videóklippeket is csináltam, erről az együttesről. Nem úgy, hogy AI-jal megcsináltattam a videóklippet, vannak benne ilyen beszúrások a zenéről, de valójában a Game Guru játékkészítőjével hoztam létre a karaktereket, csináltam hozzá egy színpadot, csináltam hozzá egy komplett várost már,
amiben a közepében ott az aréna, közönséggel mindenen, és ott animálom ezeket a karaktereket, és abból hozom létre a klippeket. Tehát erre is lehetőségünk van, hogy ezeket a számokat kiadjuk, amikor elkészült. Annyi a variáció az egészben, hogy nem garantálja a Suno, hogy ez a szám nem fog hasonlítani valamelyik másik számra, és nem garantálja a jogodat, hogyha teljes mértékben csak a Suno készítette el. De ha már a dalszöveg a tiédé, tehát ha te mi írtad meg a dalszöveget hozzá, akkor már teljes mértékben a jog a tiéd. Akkor már nincs az, hogy bármikor is lekerül a nevedről. Itt a földön futó például, itt amit mondtam, ahol elkövettem a hibát, itt is jól látszik, hogy ide bele kellett volna tennem ezt. Ha ezt megtettem volna, ha volna nem lett volna, akkor az első verszakot is énekli. De nem így történt. De úgyis jó. Nekem úgyis tetszik. Aztán itt vannak ilyenek, hogy promptok, amiket be lehet tenni. Rövid magyarázat is hozzá. Ez például, hogy fülbemászó dallam legyen, egy dinamika, egy felépítés. El lehet érni ezt interneten, ezeket meg lehet találni, és fel lehet használni. Van a magyarázat hozzá, hogy melyik mit csinál. Én erről csináltam magamnak egy fordítást is. És akkor vannak még zenei stílusok, amiket lehet használni. Ezek közül. Ugye nem csak metal stílusban lehet nagyon jó diszkó, vagy techno, vagy egyéb zenéket is képes végrehajtani. Tökéletesen, vagy akár K-pop stílusban rengeteg félét tud készíteni. Ha ezt ügyesen keverjük, ügyesen használjuk, nagyon szép dolgokat tudunk összehozni vele. Amikor megvagyunk ezzel az egésszel, kész van egy dalunk, megcsináltuk, boldogok vagyunk, viszont ez még nem tökéletes. Ez általában még hagy némi kívánnivalót maga után. Erre itt van egy ilyen program, amihez viszont nem kell előfizetni. Meg lehet az egyszerű módon is úgy mondjuk, hogy masterelni ezt a Suno-nak ezt a dalát. Az egyszerűvel ingyenesen bárki meg tudja csinálni. Ha egy picit tökéletesebbre vágysz, akkor azt meg lehet, itt is lehet előfizetni rá, de én megvettem az egyszerit. Ennél rengeteg beállítási lehetőség van, és el lehet menteni a beállítási dolgaidat. És utána vissza lehet tölteni. És ez úgy működik, még azt elfelejtettem mondani itt a Suno-val kapcsolatban, bocsánat, hogy visszatérek ide, hogy amikor elmentek egy dalt, vagy letöltök egy dalt, ugye itt, ha csak autóba akarom hallgatni, akkor letöltöttem MP3-ba, és elhallgatom, tök jó. Ha magamnak ezeket így készítem, de hogyha már
már olyan minőségben akarom ezt csinálni, akkor ezt a WAV-ba kell letölteni. Ugye ez is csak a Pro verziónál lehetséges. Akkor van ez jobb minőségben. Itt vannak például ezek a zenék, bármelyik, és akkor mondjuk melyik legyen, melyiket találjam ki. Legyen a Alessia. Egyszerűen fogom, és ide ráhúzom. Megcsinálja ugye a elemzést. Itt van az eredeti zene, ahogy kinéz. Ja, 32 bitesbe mentem el, egy elég nagy lesz, de azért nem óriási. Viszont, hogyha a DistroKidre vagy valahova fölrakjuk, akkor az jobb minőségünk lesz. És akkor, amikor megcsinálta az elemzést, akkor ugye észlelte, hogy van benne énekhang, arra is állította, megint nincs benne. Amikor így végzett az elemzéssel, érdemes újra tölteni, mert nem biztos, hogy meghagyja, mi be van töltve. Ha már van egy konkrét beállításunk, és akkor most kell neki mondani, hogy csinálja meg a masterelést. És elkészült vele. Megnézhetjük a jelleggörbéket, mindent láthatunk rajta. Ilyen hullámformája, ilyen alakja van a mastereltnek, ilyen a eredetinek. Belehallgatunk a Alessia a hegytetőn ül lova hátán. A nap lassan lenyugszik éppen. Hatalmas terül az ő vállán. Holnap nagy csata készül mindenképpen. Rajta a sor, hogy megvédje népét. Ameddig csak tudta, őrizte a békét. De a szomszéd nép szemet vetett a földje. Tehát ilyen lehetőségünk is van, hogy még jobbá, szebbé tegyünk a zenénket. És akkor még nézzük meg, hogy a DistroKiden ez hogy néz ki. Itt vannak az albumaim, a zenéim, és ez annyira van, ugye, mert a dalszöveget lehet hozzáadni, ezeknek mind megírtam a dalszövegét, és van egy ilyen Hyperflow oldalunk is, ahol tudjuk reklámozni a zenénket, tudunk videót alá tenni egy ilyen, és el tudunk menni akár innen erről az oldalról, mert ugye Apple Musicba is benn van nekünk. Megtalálható. Ha itt rámegyünk, itt is lehet hallani, itt vannak a zenekar tagjai, itt vagyok én, mint dalszövegíró és producer, akkor itt van a basszusgitáros, a John Boros, a Frank Sipos, a dobos, Anika Bene a gitáros, a Susan Major a énekes, Alex Sós a szintén énekes, a Lilla Havas és a Mike Pap van még benne, mint gitáros és billentyűs. Az albumok itt vannak, hogy mik az albumok, mindent meg lehet találni, és a Shazam felismeri. Tehát, hogyha játszod
dalt, és valaki beindítja a Shazamot, föl fogja ismerni a dalodat, és megmutatja, hogy hol található meg. Vagy akár a Spotify-on ugyanez. Itt is megtalálható. És azért nem mindegy. Valójában ennyit szerettem volna elmondani, még a végére ezeket a linkeket odarakom majd a videónak, és hát remélem, hogy tudtam segíteni a zenekészítésbe ezzel. Nekem is vannak olyan, például a Végzet, az egy 1998-ban írt versem, amit egyszer csak úgy fölkeltem és kijött belőle, és nagyon boldog vagyok, hogy ezt sikerült így megzenésíteni, hogy egy ilyet tudtam szerkeszteni, hogy egy jó kis zenét tudtam hozzá szerkeszteni, és így meg tudott jelenni ez a versem. És köszönöm, ha megnézted, és hogyha érdekesnek találtad. Esetlegesen, ha úgy van, akkor egy lájkot dobjál rá, vagy egy megosztást is nagyon szívesen vennék.